Nyolcadik ének Nos, hát ment a sereg, Csak ment, csak mendegélt. Tatárországnak már elérte közepét, De itten reája nagy veszedelem várt. Látott érkezni sok kutyafejű tatárt. Kutyafejű tatárnépek fejedelme A magyar sereget ekép idvezelte. Hogy miképp mertek ti szembeszállni velünk, Tudjátok-e, hogy mi emberhússal élünk. Nagy volt ijedtsége szegény magyaroknak, Mint hogy a tatárok ezer annyin voltak. Jó, hogy akkor azon a vidéken jár A Szerecsenországnak jószívű királya. Ez a magyaroknak mindjárt pártját fogta, Mert Magyarországot egyszer beutazta, s ekkor Magyarország jámbor lelkű népe Igen becsületes módon bánt ővéle. El sem felette ezt a szerecsen király, Azért a magyarok védelmére kiáll, S a tatár császárral, kivel jó barát volt, Kiengesztelésül így szavakat váltott. Kedves jó barátom, ne bántsd de sereget, Legkisebbet sem fog ez ártani neked, igen, jól ismerem én a magyar népet, Kedve mért bocsásd át országodon őket. A kedvedért, pajtás, Hát csak már megteszem, Szólt kibékülve a tatár fejedelem. De még meg is írta az úti levelet, Hogy senki se bántsa a magyar sereget. Az igaz, hogy nem is lett semmi bántása, De mégis örült, hogy elért a határra hogy ne örült volna. Ez a szegény vidék egyebet se terem, medvehúst meg fügét.